hogy mire használták őket. És a történészek számára még mindig rejtély és rejtély, hogy valójában milyen funkciót töltöttek be. Közel 200 éve egy római tárgy múzeumi vitrinekben hever egy címke alatt, amely csendben bevallja, hogy senki sem tudja, mi is az. Egy üreges bronzkalitka 12 lappal. Különböző méretű kör alakú lyukakkal 20 kis gombbal a sarkokon. Több mint 130-at emeltek ki közülük a régi határvidék földjéről. Egy római dodekaéder figyelemre méltó és szokatlan, mivel nem sok ismert belőlük 100-nál több, és egyetlen római írás sem magyarázza meg, hogy miért léteznek. Minden találgatás téves volt, minden elmélet összeomlott, és most egy tökéletesen megőrzött példány került elő lezárt földből az angliai Lincolnshire-ben. És amit a laboratóriuma belsejében talált, az pontosan az oka annak, hogy Róma miért titkolta el ezt a dolgot a feljegyzésekből. A tárgy, aminek magyarázatát Róma nem volt hajlandó megmondani. Mielőtt megvizsgálnánk, mit találtak a Norton Disney objektum belsejében, meg kell értenünk, miért jelent már történelmi problémát a külső héja, Amsii, Tutubas. A római birodalom megszállottan dokumentálta a tárgyakat. Ez a civilizáció mindent feljegyzett. Az akveduktok építési módszereit, a katonai utak műszaki előírásait, a határmenti légióknak kiállított gabonaszámlákat, az egyes tartományokban használt súlyokat és mértékeket, minden szerszámot, minden fegyvert, minden valódi értékű háztartási eszközt. Mindez fennmaradt olyan tudósok által írt műszaki kézikönyvekben, mint Vitruvius és idősebb Plinius. Ha a rómaiak alkották, akkor írtak róla. Mégis a tárgy, amelyet ma római dodekaédernek nevezünk, egy teljes anomália. Íme, amit senki sem említ, amikor ez a tárgy múzeumi üveg mögött fekszik. Nem egy nyers játék, nem egy hibás öntvény, egy üreges. 12 oldallapú bronzpoliéder elkészítéséhez egy ókori kézművesnek a viaszveszítéses öntési technikára volt szüksége a legfejlettebb formájában. Ez a folyamat rendkívül magas kemencehőmérsékletet, mélyreható kohászati ismereteket igényelt annak biztosítására, hogy a bronzötvözet egyenletesen folyjon a forma minden sarkába. És kivételes képességet ahhoz, hogy apró, gömb alakú gombokat rögzítsenek mind a 20 csúcshoz, ahol az ötszögletű felületek találkoznak. A bronz költsége a speciális munkaórák számával párosulva valóban drágává tette ezen tárgyak mindegyikének előállítását. Európa szerte több mint 130 példányt fedeztek fel, és a viszonylag nagy szám ellenére nincs két egyforma darab. Teljes méretükben eltérnek. A 12 kör alakú lyuk átmérőjében különböznek, de a legfurcsább vonás nem a fizikai változatosság, a legfurcsább vonás az információ teljes hiánya. Gondolj bele, mit is jelent ez valójában. Ezeknek a drága bronztárgyaknak egyikén sincs számmértékjel azonosító szimbólum vagy gyártói pecsét. Nincsenek feliratok, nincsenek tulajdonos jelzések. És minden fennmaradt római falfestményen, minden szoboron, minden közigazgatási szövegen, minden katonai kézikönyvön, minden filozófiai munkán, minden levélen. A római világból valaha is előkerült minden leltáron soha nem ábrázolják a dodekaédert, soha nem írják le, soha nem említik. Egy ilyen összetett, ilyen drága és ilyen technikailag igényes tárgy nem keringhetett volna a római provinciákban generációkon át utasítások szabványosítás nélkül, anélkül, hogy egyetlen bürokrata leírta volna. Egy olyan birodalomban, amely minden téglára és minden érmére rábélyegezte a tulajdonjogát, a dodekaéderek teljes íráshiányát nem lehet figyelmetlenségként elutasítani. Valami más is történik. Minden egyes technikai jelzőeszköz szándékos eltávolítása, valamint a római állam azon megtagadása, hogy ezeket a tárgyakat bármilyen archívumban rögzítse, olyasmire utal, amivel a hivatalos történelmi narratíva soha nem volt felkészülve. És a Norton Disney lezárt földjéből kiemelt épp példány az, ami végül lehetetlenné tette, hogy levegyük róla a tekintetünket. A felfedezés, ami mindent megváltoztatott. Az írásos feljegyzésekben szereplő hallgatás nem ártalmatlan hanyagság. Úgy tűnik, szándékos eltitkolásról van szó, és ezt lehetetlen figyelmen kívül hagyni.
ha megnézzük pontosan, hogyan találták meg a Norton Disney dodekaédert. A legtöbb római fémtárgyat amatőr detektorosok fedezik fel mezőkön, folyómedreknél felzavart termőtalajban szántások által felforgatva vagy évszázados áradások által elmozdítva. A Norton Disney objektum nem ilyen volt. A Norton Disney történeti és régészeti csoport egy helyi önkéntes csapat ásatta ki professzionális régészeti felügyelet mellett szigorú protokollok betartásával mélyen a föld alatt, a kutatók által lezárt kontextusnak nevezett terület belsejében. A lezárt kontextus azt jelenti, hogy a tárgyat körülvevő talajréteg teljesen érintetlen maradt attól a pillanattól kezdve, hogy eltemették egészen addig a pillanatig, amíg az ásató csapat eltávolította. Később semmilyen emberi tevékenység nem vágott át rajta. Semmilyen természeti esemény nem kavarta fel. Semmi sem mozdult, ami azt jelenti, hogy a dodekaédert nem egy arra járó katona dobta le véletlenül, nem egy figyelmetlen kézműves veszítette el. Szándékosan gondosan helyezték a földbe cseréptöredékekkel, és egy kis csoport ősi pénzérmével együtt. Aztán letakarták és otthagyták. És ezt tessék, a fizikai állapota csak súlyosbítja a problémát. A Norton Disney dodekaéder sima, szinte makulátlan patinát mutat. Teljesen ép. Nincsenek rajta repedések, semmi nyoma annak, hogy hulladékként beolvasztották volna. Sem kopás, sem sérülés, sem lepattogzás a csúcsain található 20 kis dudor egyikén sem. Az ásatási csapat tagjai arról számoltak be, hogy valami olyasmit kezeltek, ami úgy nézett ki, mintha előző nap készült volna. Az ókori világban a bronz rendkívül értékes volt. A törött vagy elavult bronzot szinte mindig beolvasztották és fegyverekké, szerszámokká vagy szerelvényekké kovácsolták újra. A római provinciákban senki sem ásott mély gödröt, hogy gondosan elásson egy teljesen működőképes, drága, újra felhasználható bronztárgyat, ha csak nem volt olyan oka, amely felülírta a kor szokásos gazdasági szokásait. Ha a tulajdonos tolvajok vagy betolakodók elől rejtette volna el, ahogy az a pénzhordáknál megszokott volt, megjelölte volna a helyet, és amint elmúlt a veszély, visszatért volna. De a dodekaéder közel 2000 évig a földben maradt. Az a személy, aki eltemette, vagy soha nem állt szándékában visszaszerezni, vagy soha nem volt rá lehetősége. Gondolj bele, mit is jelent ez valójában. Egy finoman kidolgozott, tökéletesen épp bronztárgy sötétbe eresztése és örökre otthagyása nem úgy néz ki, mint a megőrzés cselekedete. Úgy néz ki, mint egy eldobás cselekedete. Úgy tűnik, valaki megpróbál megszabadulni valamitől, ami kikerült a hétköznapi ellenőrzés alól, vagy megpróbál elrejteni egy olyan tárgyat, amelyet korának törvényei szigorúan tiltottak. És a kérdés, amelyet minden kutató, aki a Norton Disney leleteket vizsgálta, kénytelen volt feltenni, az, amelyet a rómaiak mindent megtettek, hogy megakadályozzák bárki feltevését. Miért tiltották? Minden elmélet összeomlik. Ahhoz, hogy megértsük, miért temettetne el bárki egy ilyen tárgyat, majd törölné ki a történelemből, szembe kell néznünk azzal a kellemetlen ténnyel, hogy az elmúlt 2 évszázadban kínált összes gyakorlatias magyarázat kudarcot vallott. A kutatók kétségbeesetten próbáltak normális felhasználási módot találni ezekre a dolgokra. Felvetették, hogy a dodekaéder gyertyatartó kesztyűkötő eszköz kereskedők számára szabványsúly, római tüzérségi távolságmérő, földmérői műszer és a többi volt. Zsebnapóra játék, vallási medál, érmevizsgáló eszköz. Ezen elméletek mindegyikét tesztelték már. Mindegyik kudarcot vallott. Vegyük például a gyertyatartó elméletet. Ez azért kapott teret, mert néhány példányon viasznyomokat találtak, de a kialakítás azonnal ellentmond a funkciónak. A minden egyes felületen lévő nyitott lyukakkal nem tudja megtartani az olvadt viaszt, ami még ennél is rosszabb, hogy a belső felületen nincsenek koromnyomok, a külső fémen nincsenek égésnyomok, és sehol sincs hő okozta elszíneződés. Mindez elkerülhetetlen lenne, ha rendszeresen fényforrásként használnák. Későbbi elemzések megerősítették, hogy a viasz maradvány szinte biztosan a környező talajból származik. A kötőeszköz elmélet ugyanilyen gyorsan összeomlik.
Modern bemutatók azt mutatják, hogy a fonalat át lehet hurkolni a gombokon, hogy kis csőszerű formákat hozzunk létre. A római textilművesség azonban egy szöges kötésnek nevezett technikára támaszkodott, amely egyetlen tűt és egy cérna gombolyagot használ. Ha a dodekaéder mindennapos kézi kötőeszköz lett volna, a felületén nyilvánvaló kopás mutatkozott volna. A mikroszkópos elemzés nem mutatott ki kopást, a lyukak szélein nem polírozott gombokat, és nem voltak mikroszálas gyapjúszálak a több mint 130 vizsgált példány egyikében sem. Most jön a furcsa helyzet. A távolságmérős, földmérős és érmevizsgálati elméletek mind ugyanazon mögöttes ok miatt vallanak kudarcot a szabványosítás. A távolságmérő pontos kalibrálást igényel, mégis nincs két azonos méretű dodekaéder. A 12 lyuk egyetlen tárgyon belül is változik anélkül, hogy bármilyen következetes matematikai arány lenne, és nincsenek illesztési jelölések vagy rögzített tengelyek. A római földmérők már rendelkeztek a gromával, egy dokumentált eszközzel, amely keresztkarokkal és függőonokkal rendelkezik, és amely római írásokban, római művészeti alkotásokban és földmérők sírjaiban jelenik meg, amelyeket vésett kövek jelölnek. A dodekaéder ezek közül egyik helyen sem jelenik meg. Az ókori érmevizsgálók egyetlen ismert átmérőjű kalibrált lyukakkal rendelkeztek, amelyek megfeleltek a birodalom szabványos érméinek. A dodekaéder 12 lyuka vadul változik, és egyetlen ismert római érmeszabványnak sem felel meg. A zsebes napóra elmélete azért kudarcot vall, mert a tárgyon nincs gnómon, nincsenek vésett óravonalak és nincsenek olyan jelölések, amelyek árnyékot vethetnének vagy leolvashatnának. Minden kísérlet, hogy a dodekaédert funkcionális szereppel ruházzák fel a mindennapi életben, kudarcot vallott. Nem képes folyadékot megtartani, nem tudja mérni a távolságot, nem bírja el az ismételt fizikai érintkezést kopásnyomok nélkül. Üreges. Tele van lyukakkal, nincs szabványosítva, nincsenek rajta feliratok. És mégis elég drága volt ahhoz, hogy magasan képzett kézművesek által befektetett komoly időt és erőforrásokat jelképezzen. Tehát ha ez az aszimmetrikus, nyílásokkal teli szerkezet nem szolgált semmilyen célt az élők mechanikus világában, akkor a kérdés már nem az, hogy mit csinált. A kérdés az lesz, hogy mit nem szabadott volna megérintenie. A római világ rejtett határát. A válasz nem a tárgy formájában rejlik, abban rejlik, hogy hol rejtették el a tárgyat. Amikor a több mint 130 felfedezett dodekaéder helyét ábrázoljuk egy térképen, egy minta rajzolódik ki, amelyet a korai kutatók egyszerűen nem voltak hajlandók észrevenni. És ha egyszer meglátjuk, nem tudjuk eltüntetni a látványát. Ezek a tárgyak soha nem jelennek meg Róma szívében. Teljesen hiányoznak az itáliai félszigetről. Nem bukkannak fel Spanyolországban vagy a gazdag keleti tartományokban, mint Egyiptom vagy Szíria. Nem találhatók meg a nagyobb műhelyvárosokban sem. Nem jelennek meg a központi katonai táborokban. Nem jelennek meg a tartományi fővárosokban. Minden egyes ismert példa a római birodalom északi és északnyugati szélein található, a modern Galliának, Germániának és Britanniának megfelelő régiókban koncentrálódnak. Ezek nem a római civilizáció racionális magját alkották, ezek határövezetek voltak. A határvidékek kelta hagyományokat, druida hitrendszereket és őshonos spirituális gyakorlatokat foglaltak magukba, amelyek csendben folytatódtak a római törvények merev felszíne alatt. Ezen tárgyak elterjedési térképe nem csupán földrajzi térkép. Ez egy térkép a határról két teljesen különböző gondolkodási rendszer között. És figyelem, még ennél is árulkodóbb a pontos kontextus, ahol megtalálták őket ezeken a régiókon belül. A dodekaédereket ritkán fedezik fel sűrű római településeken belül. Nem találhatók meg villákban. Nem találhatók meg vásárvárosokban. Ősi temetkezési helyek közelében, sekély folyóátkelőhelyek közelében, kutak közelében, a falvakat a mély erdőtől elválasztó természetes határok közelében jelennek meg.
Az ősi hiedelemrendszerek térbeli logikájában, különösen a kelta hagyományokban, a folyók és a sírok nem voltak hétköznapi tájképi elemek. Liminális terek voltak, küszöbök, ahol az élők világa és a holtak birodalma közötti határ elvékonyodott. Ezek voltak azok a helyek, ahol a régi római előtti népek úgy hitték, hogy kapcsolatba léphetnek bármivel, ami a túloldalon van. Mielőtt tovább mennénk, közvetlenül el kell mondanom valamit. Ez a csatorna azért létezik, hogy kiássa a történelmi feljegyzések által eltemetett dolgokat a fénybe. A Norton Disney csapata egy tárgyat húzott elő az angol földből 2000 évnyi szándékos hallgatás után. De ezrek vannak még hasonlók a földben. Még mindig múzeumok pincéiben, még mindig rejtőzködve a címkék mögött, amelyek csendben hazudnak arról, hogy mik is ők valójában. Ha szeretnél még több ilyen tárgyat felkutatni, iratkozz fel a csatornára és írj egy kommentet alába, amelyben elmondod, melyik tárgyat szeretnéd, hogy legközelebb kiássuk. Minden feliratkozóval nehezebb a csend. Most pedig térjünk vissza a határhoz. Ez a részlet közvetlenül kapcsolódik a római közigazgatási feljegyzések teljes hallgatásához. A római állam minden mechanikus eszközt aprólékosan dokumentált, de szigorú törvényeket is bevezetett a nem engedélyezett vallási gyakorlatok ellen. Olyan intézkedések, mint a Lex Cornelia, a mágiával, jóslással és a halottakkal való kommunikációval kapcsolatos cselekményeket bűncselekménnyé nyilvánították és egyes esetekben kivégzéssel büntették. A római erők aktív katonai műveleteket folytattak a druida papság felszámolása érdekében Britanniában. Az Anglesey szigetén található druida erődítmény pusztulása az egy században az egyik leghírhettebb példa. Ebben a politikai légkörben több különálló tény egyetlen képpé fonódik össze. A feliratok hiánya, a fizikai kopás hiánya, a szándékos eltemetés a halálhoz köthető helyeken, az északi határvidéken való csoportosulás mind ugyanarra az irányba mutat. Ez nem a mindennapi élet eszköze volt. Ez egy olyan tárgy volt, amelyet csak rövid pillanatokra hoztak elő a rejtek helyről, a gyakorlati mechanikai világon kívül eső célra használtak sötétben. Szent helyeken majd gyorsan visszatették a földbe, hogy elkerüljék a római hatóság vizsgálatát. És ez még mindig egy kérdést hagy az árok alján. Mit zárt be a Norton Disney tárgy, amikor a talaj utoljára bezárult fölé? Mit találtak benne? Itt a történet már nem régészet, hanem forenzika. Miután a Norton Disney dodekaédert kiemelték a lezárt kontextusból, egy laboratóriumba szállították, ahol olyan kémiai elemzést végeztek rajta, ami egy generációval ezelőtt még nem volt lehetséges. 2024 vége felé és 2025 folyamán a mintát és számos más hasonló határvidéki lelőhelyekről származó, jól megőrzött dodekaédert tömegspektrometriának és radiometrikus izotópanalízisnek vetették alá a munkát a Norton Disney történelmi és régészeti csoportja és partnerintézmények koordinálták. A csapat nem vizsgálta a külső felületet. Mélyen az üreges belsejébe hatolt és mikroszkopikus szerves molekulákat vontak ki, amelyek közel 2000 évig a porózus fémben rekedtek. A laborból visszahozott anyag nem fémmaradvány volt, nem gyapjúszálak, nem közönséges talajszennyezés. A maradvány profil a sztearinsavat egy hő hatására megváltozott állati zsírformát azonosította a fenyőgyanta és a levendulaolaj mellett, ezeket a három anyagot történelmileg a tüzelőanyaggal. A rituális tisztuláshoz az illatosított füsttel és a temetkezési rituálékban használt balzsamozó anyagokkal hozták összefüggésbe a vaskorban és a római kelta kontextusban. Az elégetett állati zsír jelenléte azt jelentette, hogy a tárgy üreges magjában egy szabályozott, magas hőmérsékletű forrásnak volt kitéve. A dodekaéder belsejében valamit felgyújtottak. A legzavaróbb adat azonban meghiúsított minden további kísérletet, hogy a tárgyat ártalmatlannak minősítsék. Az elégetett zsírmaradványban nagy koncentrációban kalcium-foszfát és szénmikrorészecskék voltak jelen. A további izotópos elemzés egyetlen eredetre, a hamvasztott emberi csontra mutatott rá. A csontnyomok nem friss szennyeződésről árulkodtak.
Az izotópos jelzés megegyezett a vaskorra és a kora római korra jellemző körülmények között elhamvasztott csontszövet kémiai összetételével. Ha kiszólsz, a kalcium, a szén mikrorészecskékkel olyan mintázatokban egyesült, amelyek csak akkor alakulnak ki, ha a csontot tartós tűznek teszik ki szerves zsír jelenlétében. Ez nem egy olyan tárgy volt, amelyet véletlenül egy temetőben temettek el, és amely átmenetileg szennyeződést vet fel. Ez egy olyan tárgy volt, amelyet szándékosan és ismételten használtak olyan keverékek elégetésére, amelyek halott emberek maradványait tartalmazták. Az elemzőcsoport tagjai nyilvánosan beszéltek arról, milyen érzés volt először leolvasni a kromatográfiás nyomatról a számokat, a súlyokról, a kötéssel és a katonai eszközökkel kapcsolatos évtizedes gondos elméletek egyetlen leolvasási sorozatban felborultak. Az egyik csapattag állítólag azt mondta, hogy a tárgyat a terepen tartani egy dolog volt, de a laboratóriumi jelentés elolvasása egészen más. A római dodekaéder nem mérőeszköz, nem passzív díszítő forma, olyan tárgy, amely emberi lények fizikai maradványait tartalmazza, és arra tervezték, hogy elégessék azokat. Ez a törvényszéki bizonyíték közvetlen ellentmondásban áll mindennel, amit eddig tudni véltünk. Mind a római, mind a kelta temetkezési hagyományokban szigorú gondossággal bántak a halottak maradványaival. Hamvasztás után a hamvakat és a csonttöredékeket gondosan összegyűjtötték, és szorosan lezárt kerámia vagy üvegurnákba zárták, védve a széltől és a nedvességtől. A maradványok épségének megőrzése elengedhetetlennek számított a túlvilág szempontjából. Mégis a dodekaéder teljesen szembe megy ezzel az elvvel. Minden oldalán nyitott, 12 lyuk vezet közvetlenül az üreges közepébe. A hamu, az állati zsír és az aromás gyanták elhelyezése egy ilyen szerkezetben semmilyen tartósítást nem biztosít. Egyetlen légmozgás is elegendő lenne ahhoz, hogy mindent szétszórjon benne. Ennek a kialakításnak soha nem az volt a célja, hogy megfékezze vagy megvédje a halottak csendjét. Arra épült, hogy kölcsönhatásba lépjen a környező környezettel. Arra épült, hogy kiengedje a dolgokat. Miért helyezné bárki a halottak maradványait egy olyan tárgyba, amelyet kifejezetten arra terveztek, hogy mindent kiengedjen? Az eszköz, amely kiengedte a halottakat. Ez az ellentmondás csak akkor kezd feloldódni, ha a nyílásokat már nem egy tartály hibáiként tekintjük, hanem egy légáramlási rendszer funkcionális elemeiként. A végső koncepcionális darab váratlan helyről származik. Egy fennmaradt szerzetesi néphagyomány, amelyet egy 12. századi latin kézirat őriz egy távoli európai kolostorban, és amelyet a mainstream tudományos munka sokáig középkori díszítésként utasított el, egy szent gömbként emlegetett eszközt ír le, amelyet 12 felületen átszúrtak és a hegyein koronáztak, és amelyet a helyi papok arra használtak, hogy meghallgassák a kőben alvók hangját. A szöveg nem meghatározó bizonyíték, nem római forrás. De ha szembeállítjuk a Norton Disney laboratóriumából származó kémiai folyamatokkal és magának a tárgynak a fizikai geometriájával, egy új értelmezés bontakozik ki, amelyet nehéz elutasítani. Íme, amit senki sem említ, amikor ez a dolog múzeumi üveg mögött fekszik. Ez nem egy passzív hamutartály volt, egy speciális égéskamraként működött, amelyet a légáramlás irányított. A 12 oldalú geometria a szemközti felületeken lévő különböző átmérőjű nyílásokkal kombinálva nem véletlenszerű. A modern fizikai értelemben véve ez a fajta szerkezet a légáramlás szabályozásának komplex rendszerét hozza létre. Amikor az üreges magban éghető állati zsír, füstöt termelő gyanta és emberi hamu keveréke meggyullad, a geometria szabályozza a folyamatot. A különböző méretű nyílások szabályozzák az oxigén beáramlását, fenntartva az égést a kamrában. Ugyanakkor irányítják a hő, az illat és, ami a legfontosabb, a füst mozgását. Ahogy a mikroszkopikus hamurészecskéket hordozó forró levegő áthalad a kisebb felső nyílásokon, a nyomás megnő és felgyorsítja az áramlást, így a füst keskeny irányított sugarakban szabadul fel, nem pedig formátlan felhőként. És ezt lássuk.
Az egyes csúcsokon található kis gömb alakú dudorok megemelik a tárgyat a sík felület fölé, amelyen fekszik, lehetővé téve a folyamatos légáramlást alulról. A dudorok soha nem díszként szolgáltak. Lábak voltak. A tárgy légzőrendszerének részét képezték. Most helyezd ezt az eszközt a tervezett helyére, egy zárt rituális környezetbe, egy sátorba, egy barlangba, egy lezárt sírkamrába, amelyben egyetlen alacsony nyílás található a szellőzés érdekében. Helyezd a dodekaédert a középpontba. Gyújtsd meg a benne lévő keveréket. Gondold át, mit is jelent ez valójában. Ami történik, az nem egy átlagos tűzeset. Az égő emberi maradványok, az állati zsír és az aromás gyanták füstje nem véletlenszerűen oszlott szét. A tárgy formálta volna, a 12 nyíláson keresztül áramlott volna, szimmetrikusan csavarodó mintázatokban vetült volna a térbe, miközben a belső lángok ötszögletű árnyékokat vetettek volna a falakra. A halottakat nem egyszerűen tisztelték ebben a rituáléban. Maradványaikat aktívan szétszórták a levegőben, az élők belélegezték, a rituálé résztvevői belélegezték őket, intenzív pszichológiai és spirituális kapcsolatot teremtve az elhunyttal, amit a modern nyelv nekromantikus jognak nevezne. Ez a tárgy nem a halottak befogadására készült. Arra szolgált, hogy a környezetbe és a vele együtt álló emberek tüdejébe engedje őket. És ha erre tervezték, akkor az európai múzeumokban üveg mögött csendben kiállított tárgyak nem semleges kuriózumok. Ezek fennmaradt rituális eszközök és a modern intézmények, amelyekben tárolják őket, régebb óta tudják vagy gyanítják, mint amennyit beismernek. Az igazságot, amit megpróbáltak elrejteni. Ennek az értelmezésnek a következményei csendes, de határozott reakciót váltottak ki az örökségvédelmi közösségen belül. A modern levéltári és múzeumi rendszerek olyan kémiai bizonyítékokkal szembesülve, amelyeket egyszerűen nem lehetett elutasítani, habozással reagáltak. A minta pedig kellemetlenül szorosan tükrözi azt, ahogyan maguk a római hatóságok látszólag viselkedtek. Visszavonulnak, eltitkolóznak, miután 2025-ben belső jelentések megerősítették a kalciumfoszfát maradványokat, és az égett emberi csont mikroszkopikus nyomait számos jól megőrzött példányban. A helyi múzeumok Európa szerte csendben eltávolították dodekaédereiket a nyilvános kiállításról hivatalos indoklással, a konzerválási feltételek újraértékelésére hivatkozva. Ez a fajta reakció nem példanélküli. A British Museum évtizedekig raktárban őrizte a dodekaédert, és 2014-ig nem volt hajlandó nyilvános kiállításra helyezni. Hollandiában egy nemzeti múzeum évekig római súlyként címkézte meg a leletet, annak ellenére, hogy a geometriailag nyilvánvalóan ellentmondott bármely szabványos római súlyrendszernek. A súlyként való címkézés lehetővé tette a múzeum számára, hogy elkerülje azt a kellemetlen feladatot, hogy egy olyan tárgyat magyarázzon, amely nem illett bele semmilyen bevett történelmi keretbe, a mélyebb kellemetlenség ideológiai jellegű. A nyugati történelmi narratívák régóta a racionalitás, a törvények és a mechanikai kifinomultság csúcsaként ábrázolják a római birodalmat. Annak elismerése, hogy a dodekaéder, amelyet korának legfejlettebb kohászati készségeivel készítettek, talán egyáltalán nem a római racionalizmusból származik, hanem a római előtti őslakos hagyományokból, amelyek a nekromanta rituálékban használt légáramlás pontos empirikus megértésével rendelkeztek, megtörni ezt a képet. Ez azt sugallná, hogy a római birodalom által primitívnek és barbárnak nevezett kultúrák valójában olyan alkalmazott tudással és műszaki tervezéssel rendelkeztek, amelyet maguk a rómaiak sem értettek teljesen. A régi határvidéki népek évszázados empirikus kísérletezés során rájöttek arra, hogyan lehet a szabályozott égést és a geometriai légáramlást felhasználni egy adott pszichológiai és spirituális hatás elérésére a temetési szertartások során. Ez egy valódi technológia volt saját belső szabályokkal. És a római hatóságok, amikor az északi határvidéken szembesültek ezzel a tudással, nem úgy reagáltak.
hogy integrálták azt a saját tudományukba, hanem úgy, hogy elnyomták, kriminalizálták és megtagadták a leírását. A tárgy, amit ma udvariasan római dodekaidernek nevezünk, bár a geometriában és a birodalomban gyökerező nevet visel, mindkét címke állarcként funkcionál. Elrejtik a tűz, a tiltott rituálék és a halottak fizikai maradványai által formált múltat, amelyeket az élők szándékosan leheltek a levegőbe. Az a tény, hogy több mint 130 ilyen tárgy maradt fenn szétszórva a régi határvidéken, miközben egyetlen római szerző sem ismerte el a létezésüket, pontosan elárulja, hogy a történelem mely részeit akarta a birodalom eltörölni, és az épp példány, amelyet Lincolnshire lezárt talajából emeltek ki, azt tette végül lehetetlenné a törlést. Ha eljutottál a videó végére, te vagy az a fajta ember, aki a történelemnek azt a verzióját akarja, amely nem márványba van csomagolva. Nyomd meg a feliratkozás gombot, csengetts és írd meg a hozzászólásokban, hogy melyik tárgyat szeretnéd legközelebb megvizsgálni. Több olyan tárgy is van odakint, amire a hivatalos feljegyzések nem adnak magyarázatot, és mi meg fogjuk találni őket.